estét kívánok! Megnyitotta kapuit a 2020-as Edukáció Nemzetközi Oktatási Kiállítás, melynek 20. alkalommal is a Hung Expo ad otthont. Január 9-e és 11-e között nagyjából 200 kiállító várja itt az érdeklődőket. Erről lesz szó a mai köztérben. Tartsanak velünk! Több ezer fiatal kapott felmentést a tanulás alól azért, hogy részt vehessen az egyik legnépszerűbb háromnapos programon. A tét nem kicsi, a jövőjükről kell ugyanis dönteni. Összesen 5 hetük maradt a diákoknak a végső elhatározásra, így nem csoda, hogy zsúfolásig telt a kiállítócsarnok Budapesten. A bőrze abban segít, hogy mindenki megismerhesse a felsőoktatás és egyéb szakképzési lehetőségeket. Itt a rendezvényen több mint 200, illetve egész pontosan közel 200 kiállító van jelen, akik nem csak felsőoktatásról, hanem akár szakképzésről, különféle ösztöndíj programokról tájékoztatják a kilátogatókat, de vannak itt nyelviskolák, különféle gyakornoki program képzéseket biztosító kiállítók, illetve hát természetesen duális képzésekkel is készültek az ide érkező kiállítóink. Ugye ez egy nemzetközi kiállítás, mennyiben vagyunk jelen mi külföldön, a gyerekeket, illetve a fiatalokat mennyire érdekli a külföldi továbbtanulás, kik vannak most itt? Jelenleg 17 országból van kiállítunk, akik nemzetközi kiállítók, nagyon vegyes a kép, tehát nyilván leginkább az Európai Unióból, de az Egyesült Államok, Japán, Kanada területéről is érkeztek intézmények, akik továbbtanulási lehetőségeket kínálnak. Érdeklődnek nagy számban egyébként, de inkább úgy gondolkodnak a mai fiatalok, legalábbis a mi tapasztalataink, illetve információik alapján, hogy akár egy Erasmus program, vagy valamilyen nemzetközi ösztöndíj program keretén belül hazai felsőoktatási intézményből 1-2 fél évre mennek ki, aztán visszatérnek hazánkba. Ugye ma a színpadi produkciók is vannak, illetve a 3 nap folyamán folyamatosan. Mi mindent hallhatnak ezek alatt? Nagyon érdekesek a programok, ugyanis egyrésztről a színpadon különféle előadások keretében kiemelik az egyes intézmények, hogy mire érdemes odafigyelni, de itt a színpadon minden nap az oktatási hivatal szakértői nyújtanak tájékoztatást a pontszerzési lehetőségekről, a felvételi eljárásról, és hát természetesen a standokon különféle érdekességek, figyelemfelkeltő aktivitások is vannak, például különféle fizikai kísérletek, akár folyékony nitrogénnel, vannak itt 3D nyomtatók, számos autós, stirling motor működésének bemutatását illusztráló kiállítási eszközök. Azt gondolom, hogy aki ide kilátogat, az nyilván ezek az attrakciók arra szolgálják, hogy bevonzák az embereket az egyes standokra. Amikor már ott vannak és érdeklődnek az egyes látogatók, akkor viszont egy olyan extrát kapnak itt az edukáción, amit máshol nem, vagy nagyon nehezen kaphatnak meg. Ugyanis itt nem csak az oktatási adminisztráció képviselői vannak kinn az egyes pultokban, hanem jelenleg is aktív hallgatók, akik nem csak az egyes szakokról tudnak információkkal szolgálni, az, hogy melyik nehéz elvégezni, melyikkel lehet jobban boldogulni, hanem arról is, hogy milyen a kollégiumi élet, milyen lehetőségek vannak a sportolásban, milyen a felsőoktatáshoz kapcsolódó, de nem közvetlenül ott lévő élete az egyes hallgatóknak, tehát hogy mennyire könnyű elvégezni, úgymond, a szociális szempontból is az intézmény. Egy-egy ilyen rendezvény után milyenek a visszajelzések, mennyire sikerül a fiataloknak itt megtalálni a számításukat, illetve azt, hogy mi az, ami érdekli? Vegyes a kép. Nagyon sokan úgy érkeznek, vannak köztük olyanok, akik még nem ebben az eljárásban fognak részt venni, hanem fiatalabbak életkorukból adódóan, és ők felkészülnek, gyűjtenek különféle információkat, prospektusokat, beszélgetnek arról, hogy milyen képzések vannak, és a döntés meghozatalában egyébként a mi kutatásaink alapján nagyon sokan jelölik azt, hogy igen, az edukáció kiállításon szerzett információk alapján tudtak dönteni arról, hogy milyen felsőoktatási intézménybe menjenek. 20. éve rendezitek már meg évről évre ezt a rendezvényt. Mivé nőtte ki magát? Beszéljünk egy picit a kezdetekről, és hogy hogyan fejlődött az évek során. Igazából
Mi, tehát a Hőok és az Oktatási Hivatal 5 éve szervezi ezt a rendezvényt, korábban a jogelődök szervezték ezt a rendezvényt. Az első néhány alkalom állami szervezésben valósult meg. Most ebben erről az 5 évről tudok nyilatkozni. 2016-ban szerveztük mi így közösen az elsőt, akkor még egy ilyen 30 ezer látogató volt kint a rendezvényen, és ilyen 120-130 kiállító. Ehhez képest az elmúlt 5 év során közel 200 kiállító jelenik meg a rendezvényen, és tavaly már több mint 53 ezeren vettek részt látogatóként, úgyhogy azt gondolom, hogy sikerült elérnünk kommunikációs szempontból és rendezvényszervezői szempontból is azt, hogy fejlődjön a rendezvény, és még több embert tudjunk kiszolgálni. Ez indokolta azt is, hogy korábban nem 20 ezer négyzetméteren, hanem 8-10 ezer négyzetméteren valósult meg az a rendezvény, most pedig már a látogatói létszám abszolút indokolja, hogy egy ilyen nagy területen szervezzük meg. A kormány számos intézkedést hozott annak érdekében, hogy a ma hallgatói versenyképes tudáshoz juthassanak. Ezt már Palkovics László innovációs és technológiai miniszter mondta az Expo megnyitóján. Hozzátette, a hazai és nemzetközi egyetemek presztízse az utóbbi időben lényegesen javult. Ezt az is mutatja, hogy a magyar egyetemek közül 5 a világ legjobbjai között szerepel. Emellett a hazai felsőoktatás területén számos előrelépés történt. Az egyetemek el fogják tudni mondani azt, hogy ők mivel foglalkoznak, és mi várunk őkre akkor, hogyha az egyetem elvégzése után, és ez egy fontos feltétele az elkövetkező éveknek, az egyetem elvégzése után munkahelyet választanak. Persze a jó választáshoz jó lehetőségek is kellenek. A kormánynak egy csomó dologgal foglalkozik, a kormányomvel kell neki, egy sor dologgal, amivel lehet, hogy nem is kellene. Speciál itt van a kormánynak feladata, hiszen ezeket a lehetőségeket valamilyen formában meg kell teremteni. Ez szükséges egy működő gazdaság, egy működő ipar, egy működő kutatási környezet. És a kormányon belül az Innovációs Technológiai Minisztériumnak ez egyik legfőbb feladata. Az utóbbi években egy sor intézkedést hoztunk annak érdekében, hogy a felsőoktatásban tanuló diákok versenyképes tudást tudjanak szerezni. Úgy tűnik, hogy az egyetemeinknek a presztízse nem csak a hazai, a nemzetközi is az elmúlt időszakban lényegesen javult. Ezt mutatja az is, hogy jelentős mértékben nőtt a külföldi hallgatóknak a száma 2014-ben, amikor a felsőoktatási intézményrendszer változtatását, ha úgy tetszik, reformját megkezdtük. Akkor való 5% környékén volt a külföldi hallgatók száma, hát ma ez jóval 10% fölé került. Látszik abban is egyébként, hogy a magyar egyetemek közül 5 egyetem az a világ legjobb egyetemei, néhány százalékkal ma szerepel. Az első 600-ban az ELTE, Szegedi Egyetem, a Műszaki Egyetem a 900-ban, és a Szemüvegész és a Debreceni Egyetem is megjelenik ebben a kategóriában. Ha megnézzük az oktatási környezet, a kutatás, az idézettség, az ipari bevételek és a nemzetközi orientáció alapján összeállított rangsor szerint a Szemüvegész Egyetem a legjobb 500 egyetemben volt, az ELTE, a Pécsi Egyetem, Szeged pedig a 800-ban, míg Debrecen is szintén itt játszott. Kedves lendő hallgatók, a megfelelő képzési hely kiválasztását követően fontos lépés a részvétel és a részvétel minél szélesebb lehetőségének a megteremtése. A döntéshozóknak, a kormánynak, a minisztereknek az a feladata, hogy ezeket a feltételeket az önök számára tudják biztosítani. Ehhez persze szükség van egy sor dologra, egy olyan egyetemre, ami a nemzetközi oktatás és kutatási térségben magasan pozícionált, képes válaszolni a társadalmi, technológiai kihívásokra, és hát nem utolsó sorban olyan képzést, olyan tudást nyújt, ami hazánk sikerességét, gazdasági sérülését elő tudja mozdítani. Jó hír, hogy a felsőoktatás területén sor előrelépés történt. Néhányat szeretnék fölhívni, ami az önök életét közvetlenül érinteni fogja. A magyar kormány célja az, hogy a hallgatók tanulmányban sikeresek legyenek, a céljuk megvalósuljanak, és rajtuk kívülálló körülmények ne hátráltassák őket ebben a munkában. Egyik ilyen döntés, amit meghoztunk, jelentős mértékben megemeltük az ösztöndíjakat 2018. szeptember 1-től, akkor 119 ezer forint volt egyébként a hallgatói normatíva, idén február 1-től csak nem 30%-kal megnövekedett, 166 ezer forintot tudunk biztosítani hallgatónként az ösztöndíj elemekre.
A képességet kibontakoztatnak kívánó hallgatók összesen 17, az oktatási intézmény és az állam által nyújtott tanulmányi vagy rászorultsági alapú ösztöndíjat tudnak egyébként igénybe venni. Itt nagyon sokat lehetne említeni, egyet szeretnék kiemelni, különösen a tudományos tevékenységben jeleskedő vagy azt ambicionáló hallgatók esetén. Ez a Magyar Kiválósági Ösztöndíj, ahol 4 milliárd forintot biztosítunk, gyakorlatilag már első évtől kezdődően az egyetem elvégzése után is kiemelkedő kutatással foglalkozó hallgatóknak vagy posztdokoknak. Másodikként szeretném kiemelni, hogy a felvétel rendszerre hozott kormányzati döntések miatt több hallgató kap esélyt arra, hogy egyetemre kerüljön. 5 évvel ezelőtt, 2014-ben javaslatot tettünk arra, hogy a felvételének a nyelvvizsga, a középfokú nyelvvizsga követelmény legyen. Végülis aztán egy másik javaslatot fogadtunk el, miszerint ezt a követelményt most nem fogjuk bevezetni. Így nem lesz 2020-tól bemeneti követelmény a középfokú nyelvvizsga. Itt a döntés megelőzően konzultáltunk a hallgatói önkormányzatok országos konferenciával, róma szakkollégistákkal, nyelvtanárokkal, és ezért hoztuk meg a döntést. Ez persze nem azt jelenti, hogy a nyelvtudás ne lenne fontos, itt azt feltételezzük, hogy aki egyetemre megy és egyetemi felvételre kerül, ő már rendelkezik azokkal a nyelvi képességekkel, amik az egyetem elvégzéséhez az adott szakterületen szükségesek. Támogattuk azokat a szakmai szervezeti javaslatokat, hogy a kiemelt szakok ponthatárait csökkentsük. A ponthatárak csökkentésével jóval több hallgató kerülhet be egyébként az állami ösztöndíjas képzésekbe. Ugye korábban általános elvként azt állapítottuk meg, hogy a magyar állami ösztöndíjas képzésben meghatározott felvételi pontszám maximum 400 pontban került maximálásra. Ez azt jelenti, hogy olyan szakokon, ahol korábban ez a ponthatár magasabb volt, nemzetközi gazdálkodási szakon mondjuk 420 pont, vagy nemzetközi tanulmányi szakon 450 pont, ez 400 pontra csökkent. A harmadikként ki szeretném emelni a felsőoktatás és a gazdasági, az ipari szektor hatékony együttműködését, ahol a duális képzés számos formában támogatjuk. A duális képzés az a képzés, ahol nem csak az egyetem képzi a hallgatót, hanem a vállalat is, és az egyetem elvégzésekor a hallgató már napra kész az adott szakterülettel kapcsolatos gyakorlati tudáselemekkel is rendelkezik. Itt a vállalatokat kell arról meggyőzni, hogy önök valóban képesek lesznek erre, és hogyha ez megtörtént, akkor azt gondolom, hogy nagyon jó éveknek néznek elébe, részben szakmailag, részben pedig hallgassuk el, ennek van egy anyagi következménye is, lényegesen magasabb támogatásoknak tudnak kapni. Az egyik legnépszerűbb és legelismertebb hazai intézmény jelenleg az ELTE. Az Expon is rengetegen érdeklődtek az egyes szakokról. Számos képzésben részt vehet nálunk egy hozzánk jelentkező hallgató. Van ugye 8 karunk, emellett még kiegészültünk a Gazdálkodástudományi Intézettel, illetve Szombathelyen is van képzésünk. Végtelen bölcsészképzés közül válogathatnak az érdeklődők. Melyikek a legnépszerűbbek, ha tudnál egy párat felsorolni? Hát, hogyha hátra nézek, akkor ugye látom, hogy minden egyes karnál, illetve kitelepülésnél nagyon sok érdeklődőt látunk. A létszámok alapján azt tudom mondani, hogy ugye a bölcsészkart és a pedagógiai és pszichológiai kart keresik a legtöbben, de nagyon sokan érdeklődnek a tanító és óvó képzés iránt, illetve az informatikai kar iránt is, és a Gazdálkodástudományi Intézet is ahhoz képest, hogy milyen friss, ahhoz képest nagyon nagy népszerűségnek örvend. Milyen a diák élet nálatok? Szerintem nagyon sokszínű, igyekszünk minél több programmal készülni, ugyanúgy a gólyáknak, ahogy már a felsőbb éveseknek. Pont most lesz februárban a jegesestünk, amikor az egész Városligeti műjégpályát kibéreljük, illetve zárt körű rendezvényt szervezünk a hallgatóinknak, de számos ilyen programot tudnék említeni, a gólyabál, a gólyatábor, már a kezetektől fogva igyekszünk bevonni a hallgatókat a közösségi életbe. Nagyon sokan ugye vidékről érkeznek hozzátok. Mi a tapasztalat, mennyire jó a lakhatás, mennyire tudják megoldani a fiatalok mondjuk kollégiumi elhelyezést, albérletet, mi az, ami a, mondjuk mérvadó? Számos kollégiumi elhelyezést biztosítunk, vannak szociális alapú kollégiumaink, illetve szakkollégiumaink, ahova a tanulmányaik és a tanulmányi eredményeik alapján kerülhetnek be a hallgatók, de emellett gondoskodunk arról is, hogyha esetleg valakinek nem jutna hely kollégiumba, vagy nem szeretne kollégiumban lakni, akkor albérletkereső csoportokkal támogatjuk a hallgatókat, hogy sikerüljön mindenkinek minél hamarabb megtalálni a lakhatási megoldásokat. Én kommunikáció és médiatudomány szakon tanulok, most már 5. éve, ugye az alapszakot is itt végeztem, és most a mesterszakot is. Csak azt tudom elmondani, hogy nagyon szeretem ugyanúgy a közösséget, az egyetemet, az oktatókat, különben ugye nem maradtam volna mesterszakon,
Én nagyon tudom ajánlani mindenkinek, aki pezsgő életre vágyik, aki szeretne a tudományos életben kiteljesedni, aki esetleg látja a jövőjét a kutatás területén. És te egyébként milyen jövőt látsz magad előtt, ha ennek a pár évnek vége? Én szerencsés helyzetben vagyok, ugyanis a mi szakunkon ugye van kötelező szakmai gyakorlat, és ezáltal a hallgatók betekintést nyerhetnek a különböző szakterületekbe, úgyhogy én mindenképpen egy ügynökségnél szeretnék majd elhelyezkedni, és szerencsére alkalmam is nyílt már, hogy kipróbáljam magam ezen a területen, úgyhogy tényleg mindenkinek csak ajánlani tudom, hogy ha van egy álma, amit követni szeretne, akkor az ELTE-t válassza. A seregszemlén természetesen a fehérvári intézmények is bemutatkoznak. A budapesti Corvinus Egyetem székesfehérvári kampusza az egyik legfiatalabb intézmény a városban, mégis jó ütemben fejlődik, számos vonzó szakot kínál. A következő tanévre vannak-e újdonságok, mi az, amit tud nyújtani ma Fehérváron a Corvinus? Igen, én azt gondolom, hogy az infrastruktúrális fejlesztéseink azok újdonságként hatnak még mindig, hiszen előző év szeptemberében adtuk át az új kampuszt, az új épületet a kampuszon belül, ennek a belakása most történik meg, és a most jelentkező hallgatók most már teljes mértékben az új épületbe tudják majd hallgatni az óráikat, ami azt gondolom nagyon fontos. A másik pedig talán az mindenki számára ismert, hogy Corvinus most már nem állami fenntartású, hanem egy alapítványi fenntartású egyetem lett, ami azt jelenti, hogy amikor jelentkezési lapot kitöltik, akkor és ösztöndíjra pályáznak, akkor Corvinus ösztöndíjjal lehet ide bejutni. Tehát ugyanúgy megmaradt a térítésmentes képzés, ez Fehérvárra is igaz, a duális képzésekre is igaz, csak amikor majd a jelentkezési lapot jelölik, akkor ott a Corvinus ösztöndíjat kell beixelni, hogy ezt szeretnék elnyerni. Talán ez a legnagyobb újdonság ebből a szempontból. Ugyanakkor pedig ugyanazok a szakjaink indulnak, mint előző években is, tehát 3 alapszakra, 2 mesterszakra és egy szakirányú továbbképzésre lehet jelentkezni, és mindegyik duális formában is elérhető természetesen. Ugye egyedülálló a sportközgazdász mesterszak Székesfehérváron. Mennyire kedvelt, és vannak-e ebben a újdonságok? Igen, a sportközgazdász ugye az első olyan szakunk, és büszke is vagyunk rá, a szakfelelősöknek hála, hogy az első végzős évfolyam idén volt, és én azt gondolom elég népszerű szak továbbra is, az a 20-30 közötti jelentkező létszám mesterszakon, az nagyon jónak mondható, azt kell, hogy mondjam, és idén is arra számítunk, hogy az érdeklődés fennmarad. Ugye erre megpróbálunk külön kampányokat is folytatni, és hát jövő héten lesz Fehérváron a nyílt napunk 17-én, amit megelőz pont a sportközgazdászok egy konferenciája 16-án, úgyhogy aki ezt a szakot szeretné választani, az ne csak a nyílt napra jöjjön, ahol ezzel és a többi 5 szakkal is megismerkedhet, hanem jöjjön a konferenciára is, oda a kampuszra, Fehérvárra, hiszen én azt gondolom, aki egyszer eljön oda, ezt szoktuk mondani, a modern infrastruktúra véget meglátja az egyetemet, akkor nehezen szabadul tőle, és amikor be kell x-elni, akár az e-jelentkezés alapon is, akkor biztos, hogy a fehérvári kampusz közte lesz. Az Óbudai Egyetem székesfehérvári informatikus képzését szemelte ki. A konkrét elképzelés az van, egy informatikai kar, főként a kollégium érdekes, meg hogy milyen tárgyakkal lehet felvételizni oda, de legtöbb helyen a nyílt napot ajánlják, ott sokkal több információt el tudnak mondani, mert itt azért elég szűkös az idő, de igazából elég jó információkat kapunk itt is, el tudták mondani, hogy hol vannak a karok, milyen karok vannak, és milyen továbbképzések vannak. Például most minket a szoftverfejlesztés is érdekelt, de hogy azt így nem látunk sehol, és azt így most derült ki, hogy ez egy ilyen továbbképzés lesz majd a mérnök infósnak. A kollégiumokat is elmondták, 3 koleszuk van itt az óbudaisoknak, abból 2 az nagyon jól hangzik, légkond is, meg minden. Felvételi tárgyakból 5-ös vagyok, most a matek az kicsit nehézkesebb, de szerintem megleszek simán. Az érettségi majd meg egy külön kérdés, de itt az ilyen közelítő pontotárok az így elég jól néznek ki. Így interneten már is számolgattam, hogy körülbelül mennyit kéne írni, az szerintem elég, ez most még elég reális. Ilyen 360-at mondtak, azt hiszem, hogy annyi volt tavaly. Jövő képed az milyen? Mi az, amit elképzelsz ezzel a szakkal, hogyha elvégzel? Hát valamilyen informatikus állás. Most azt hallottam, hogy nagyon sok a hiány Magyarországon, szóval az így szerintem egy biztos pont, és a fizetések se olyan rosszak általában. Meg alapból érdekel így a kódolás is, meg a maga a programtervezés, karbantartás.
És most vannak ilyen duális képzések, azt is néztem, hogy az egy elég jó lehetőség, mert még egyetem mellett is pénzkeresés, meg nagyon sokszor lehet ott tovább folytatni is így kezdésként egyetem után. Az Óbudai Egyetem is képviselteti magát az idei expón. Székesfehérváriak körében egy kedvelt egyetem. Mennyire kedvelt egyébként a vidékiek körében? Milyen hallgatói létszám van, és mi az, amit kínálnak most a következő tanévre? Képzéseink nekünk alapképzési szakokon villamosmérnöki, mérnöki informatikus, gépészmérnöki, műszaki menedzser és földmérő mérnöki képzéseink vannak, mesterszakon mechatronikai mérnöki képzést folytatunk. Az egyes szakokon a hallgatói létszám egészen változatos. Vannak kisebb létszámú szakjaink, de például mérnöki informatikus esetben egy évfolyam 100 hallgató körüli létszámot is elér. Hogy ez sok-e vagy nem, hát azt kell, hogy mondjam, hogy nem sok, mert alapvetően Fehérvár ipara sokkal több mérnöket igényel, sokkal több szakembert igényel, úgyhogy egyik célja nekünk itt az edukáció kiállításon való megjelenésnek az éppen az, hogy felhívjuk a városra is a figyelmet, és itt az Óbudai Egyetem standján belül képviseljük is azt, hogy mérnöki aspektusból, egy műszaki pályafutás szempontjából kiemelkedő lehetőségeket jelent és biztosít Székesfehérvár. A duális képzési forma az mindenképpen egy sikertörténet, különösen egyetemünk, különösen karunk esetén, hiszen Székesfehérvár nagyszámú ipari szereplőjének köszönhetően, illetve a mérnök hiánynak, amely országosan is érezhető, ennek köszönhetően nagyon nagy a érdeklődés a céges szegmens részéről ahhoz, hogy a hallgatók számára vonzóvá tegyék a náluk dolgozás lehetőségét. Jelenleg 100 fölötti duális képző helyet tudunk kínálni a hallgatóink számára, és ez érezhető is itt az érdeklődő diákok esetén. Nagyon sokan célirányosan a duális képzés kapcsán hallott rólunk, és a duális képzés miatt jött érdeklődni. A nemek arányát tekintve mennyire választják például a hölgyek is a mérnök szakmát? A mérnök szakma hagyományosan egy férfi szakma, de sohasem volt hímsoviniszta, hogy úgy mondjam. Világéletében nyitott volt a hölgyek irányában. Én jelenleg úgy látom, egyébként szakonként változik, hogy hol több, hol kevesebb a hölgyhallgató, de én merem azt gondolni, hogy összességében hallgatóinak legalább 40%-a leány. A műszaki menedzser képzésünk az alapvetően nőiesebb szakmának mondható. A földmérő mérnöki képzésen is nagyon magas létszámban vannak hölgy hallgatók. Talán a villamosmérnök, illetve az informatikai képzés az, amelyik még mindig azért egyfajta férfi dominanciát mutat. Ettől függetlenül a hölgyeket is szívesen látjuk, és a hölgyekből is kiváló szakemberek képződnek az évek során. Éppen a nagyon magas mérnök igény miatt mi próbálunk felvenni annyi hallgatót, ahányban csak látunk fantáziát. Mivel a középiskolából hozott pontszám az valamit kifejez, de hogy pontosan mit fejez ki, igazából nem lehet tudni. Lehet egy alacsony egy középiskolából hozott pontszám egyszerűen azért, mert a serdüléssel, illetve a tinédzser évekre fókuszált a diák, az egyébként jó képességű, tehetséges és szorgalmas diák, de lehet az is az oka egy alacsonyabb pontszámnak, hogy a jelölt egyszerűen ne szépítsük buta. Mivel a pontszám nem jelent mindent, mi eléggé szélesre tárjuk a lehetőségeket, tárházát, és egy szélesebb rétegnek adunk lehetőséget, hogy bejusson, majd az első évek során kiderül, hogy bírja a tempót, vagy nem a jelölt. Tehát úgymond összességében a pontszámok nem túl magasak, de ez nem azt jelenti, hogy a képzés, illetve a bejutott hallgatók ne lennének minőségiek.
milyen a diák élet, és milyen kiegészítő lehetőségeik vannak a diákoknak az egyetemen? A diák élet alapvetően a kollégium, a hosszú sétatéri kollégium és környezetére koncentrálódik. Értelemszerűen diákjaink azért már berakják az egész várost. Úgy így a Petőfi tanszéknek is nevezett Petőfi kultúrtanszék, igen. Na, így a Petőfi kultúrtanszék is egy frekventált érdeklődési pontja a diákjainknak. Az a kar, ugye a karunk alapvetően két intézményből, az Óbudai Egyetem Kandó karának az intézetéből, illetve a Nyugat-Magyarországi Egyetem geoinformatikai karából integrálódott. Egy darabig a hallgatóik szempontjából ez egyfajta elkülönülést jelentett. Azonban mostanra, hogy a hallgatóink egy kollégiumban vannak együtt, úgy látom, hogy a hallgatói élet is összekovácsolódott, szakiránytól függetlenül buliznak együtt diákjaink. A Kodolányi Egyetem standjánál is nagy volt az érdeklődés. Volt, aki bár még nem végzős osztályba jár, már most szeretne képet kapni az itteni oktatásról. Láttam olyat, ami érdekelhet, ilyen gazdálkodás, menedzsment, azt hiszem ez volt. És hát igen, érdekel. Mondjuk ez Székesfehérváron van, egy ilyen 60-65 kilométerre, hogyha esetleg őre esne a választásod, akkor mennyire okozna egy budapesti lánynak nehézséget Székesfehérvárra lemenni? Igazából teljesen mindegy nekem, mert mondták is otthon, hogy az se baj, hogyha kollégiumba kerülök, mert az meg egy tök nagy buli. És hát néztem ugye még Szegedet. Az egyetlen helyen van, nem akarok menni, szerintem Sopron, de teljesen mindegy, hogy hova megyek. Milyen érdeklődésed van, hogy a gazdálkodást említetted? Igazából nagyon sok. Hát az egyik az ilyen marketinges vonal felé megy. Van olyan, szeretnék vállalkozást is indítani, olyan is van. Viszont van egy teljesen más is, a pedagógia. Az, hogy tanítóképző, óvónőképző. Tehát még tényleg nem tudom, hogy mi lesz. Ezek szerint még akkor van egy-két éved a döntéshez. Mekkora segítséget nyújt ebben neked ez az expo? Igazából nagyon jó, mert én így még semmit nem tudok tizedikben, még soha senki nem mondott semmit erről. És itt nagyon sokan ugye, akik ott tanítanak, vagy oda járnak az egyetemekre, mesélnek róla, hogy hogy érzik magukat, meg milyen a légkör, és az úgy jó tudni. Most, hogy azért tudsz információt gyűjteni, hogy hova lehet esetleg esélyed, vagy hova érdemes menni, ami érdekel, mennyire motivál ez téged a jövőben a tanulásra? Hát igazából engem mindig motivált azért ez valamennyire, mert mióta bekerültem gimnáziumba, azóta azért van egy ilyen nagyobb nyomás rajtam, hogy szeretnék jó helyre kerülni. Igen, hát nem szeretnék szerintem évet sem halasztani, úgyhogy ez mindenképpen meg fogom nyomni, hogy sikerüljön valami. Kodolányi János Egyetem is itt van a Hungexpon, ahogy minden évben. Amióta egyetem mé avanzsálódott, azóta kicsit más presztízst is jelent ez az egyetem életében. Mi mindent tudnak kínálni? Hát igen, másfél évvel ezelőtt kaptuk meg az egyetemi címet, úgyhogy több mint 25 éves főiskolai lét után lettünk egyetem. Igazából nagyon sok változást az egyetemi cím nem jelentett, hiszen mi már előtte is egyetemi szinten oktattunk, ez csak egy formaság volt, jogi szabályozások miatt várakoztattak eddig minket az egyetemi cím megadásával. 2020. szeptemberétől nagyon sok újdonságot nem adunk, hiszen eddig is nagyon széles képzési kínálattal rendelkeztünk. 3 felsőoktatási szakképzés, 12 alapszak és 3 mesterszak és több tucatnyi szakirány a továbbképzés az, ami közül választhatnak a jelentkezők. A felsőoktatási szakképzések azok inkább olyanoknak javasoljuk, akiknek nem lesz emelt szintű érettségiük.
hiszen ettől az évtől kötelező minden alapszakra az emelt szintű érettségének a megléte, úgyhogy azok, akiknek nincsen vagy nem lesz, azoknak ugye más lehetőség nem marad, csak a felsőoktatási szakképzés. A 12 alapszak esetében van üzemmérnök, informatikus képzésünk is most már, tehát egy új tudományterület felé nyitottunk ettől az évtől. Úgyhogy ezt is választhatják a jelentkezők. Vannak olyan alapszakjaink, amiket akár angol nyelven végezhetnek. 5 alapszakunk van ilyen, ami angol nyelven elvégezhető, és aztán utána pedig lehet menni tovább a 3 mesterszak valamelyikére. Hallgatói létszámról mit lehet tudni, és az elhelyezésükről, ugye kollégium is működik. Mennyire jellemző az, hogy sokan jönnek vidékről? Igazából ugye jelenleg körülbelül 3000-en tanulnak az összes szakunkon, a 3 oktatási helyszínünkön, tehát Budapesten, Székesfehérváron és Orosházán. A kollégiumi elhelyezés az megoldott mindegyik helyszínünkön, vagy saját, vagy partner intézmények kollégiumaiban. Nagyon sokan jönnek vonzáskörzetből, tehát nem konkrétan arról az adott településről, és hát sokan szeretnék úgy az egyetemi éveiket tölteni, hogy azért egy kicsit kiszakadjanak a családi otthonból, tehát egy kicsit függetlenedni már az egyetemi éveik alatt. Úgyhogy sok hallgatónk van, de egyébként jellemző az, hogy egy pár fél év után, inkább amikor már kialakulnak az új baráti kapcsolatok, akkor inkább közösen bérelnek egy lakást, és úgy fejezik be az egyetemet, tehát nem kollégistaként végzik, kapják meg a diplomájukat. Ugye a Kodolányi azért elhíresült arról, hogy vannak hírességek is, illetve ismert személyiségek Magyarországon, akik itt végeztek. Hát nagy örömünkre ez folyamatosan meglévő tendencia. Hát akiket tényleg így névről, arcról ismerhetnek, azok elsősorban inkább így a média világában ismert műsorvezetők vagy rádiós személyiségek, de az oktatóink között is nagyon sok olyan oktató van, aki ismert a saját szakterületén. Hát tényleg mondhatjuk azt, hogy akár az első évfolyamok egyikén végzett annó Azurák Csaba, de a fiatalok között például ugye Istenes Bence is nálunk szerezte meg a diplomáját, de most is jelenleg oktató például Várkonyi Attila, aki meg pedig a közösségszervezés szakunkon tanít, és rádiós műsorvezető és DJ-ként dolgozik. Tehát sokan vannak, és több mint 20 000-en vannak már, akik nálunk szereztek diplomát, és öregbítik az immár egyetem hírnevét. Az ösztöndíj programról mit lehet tudni, milyen lehetőségeik vannak a fiataloknak? Nagyon sokféle módon segítjük, vagy próbáljuk őket segíteni abban, hogy ezeket az anyagi terheket, amit a továbbtanulás jelent, azt valamilyen módon megkönnyítsük. Szociális helyzet alapján, illetve tanulmányi eredmény alapján van lehetőség tandíjkedvezményre, részletfizetésre és egyéb saját ösztöndíjakra pályázni, de például van olyan programunk is, a demonstrátor program, igaz az minden év folyamon csak egy-két szemét jelent, aki például bent dolgozik az egyetemen demonstrátorként, tehát az oktatási, a szervezési munkát segíti, és ők például ezért egy nagyon komoly tandíjkedvezményt kapnak. Duális képzésre is van lehetőség. Milyen partnerek állnak az egyetemmel együttműködésben? Gazdálkodási, turizmus, vendéglátás, szociális munka szakokon adott ez a lehetőség, hogy egyszerre tanuljanak és dolgozzanak a hallgatók. Ez azt jelenti, hogy rendes munkaszerződéssel az egyetem első napjától tulajdonképpen a partner cégeknél kerülnek kihelyezés, és amikor éppen nem az iskolában tanulnak, tehát az óralátogatásokon, amikor túl vannak, akkor dolgoznak is a vállalati partnereinknél. Gyakorlatilag a diplomaszerzésig folyamatosan tapasztalatot szereznek, és a szakmán belül dolgoznak. Mennyire jellemző az, hogy a diploma megszerzésén túl is maradnak ugyanazon a munkahelyen, vannak erre vonatkozó visszajelzések? Hát nem csak a duális képzés esetében, hanem a szakmai gyakorlati helyeknél is van ilyenfajta visszajelzés. A hallgatóinknak több mint a fele, tehát ilyen 60% fölötti az az arány, akik a szakmai gyakorlatos vagy a duális képzési helyen kapnak állást.
A felsőoktatási intézmények szeptemberben induló képzéseire február 15-éig lehet jelentkezni. Az ingyenes rendezvény segíthet meghozni az egyik legfontosabb döntést, így aki a csütörtöki napon nem tudott részt venni a bőrzén, még pénteken és szombaton is nyílt kapuk várnak mindenkit a budapesti Hung Expo területén. Aki a kiállítás első két napjáról lemaradt volna, a szombaton még megteheti, hogy ellátogat a Hung Expo-ra, ahol számos információval várják a pályaválasztás előtt álló fiatalokat. Köszönöm, hogy velünk tartottak, további szép estét kívánok, viszontlátásra!